zsidó! Fiamért jöttem. Az apja megnevelhetné. Lágerbe vitték. Nem lep meg. Ez túl veszélyes. Állandóan razziáznak. Kedves apám, szerintem jó apa maga. Csak most nincs itt. Mama, ki ez az ember? Andor, bemutatom neked Berend Mihályt. Mindketten neki köszönhetjük az életünket. Ezt hogy érted? Én vagyok az apád. El kell fogadnod ezt az embert. Most már ti vagytok a családom. Minek mentél el hozzá? Háztűznézőbe jöttél. Figyelj, találtam valamit, nagy baj van. Hír Andor vagyok. Az apám neve. Semmi közöd ahhoz a névhez.